Zsákarunk nevében szeretettel köszöntöm a kedves megjelenteket. Nagyon örülünk, hogy így már harmadik éve vagyunk részesei a nagy hagyománnyal bíró Véneki Halászléfőző Fesztiválnak. Több generációs kórusunk többsége nyúli, de járnak át a szomszéd falvakból és Győrből is. Különösen örömkeltő, hogy a helybeli Pilinszky János általános iskola tanulói is erősítik hangjukkal a kórusunkat. Repertoárunkat igyekszünk változatosan különböző jellegű világi és egyházi, népi és klasszikus művekkel színesíteni. Eddigi működésünk alatt többnyire nyúlón léptünk fel, de szerepeltünk már a környező települések rendezvényein is. Szívesen teszünk eleget ezeknek a meghívásoknak. Először a kórus előadásában egy szigetközi népdalcsokrot hallgathatnak meg Barsi Ernő gyűjtéséből. Ennek egyik dalát itt véneken rögzítették. Reméljük megismerik majd. Katonádok, fúj a szél, szegényebb, mert mindig ér. Katonádok, fúj a szél, a Dunáról nem fújna, szegény ember sem volna. Dunáról fúj a szél. Hey, Jancsika, Jancsika, miért nem nőttél nagyobbra? Dunáról fúj a szél, nőttél volna nagyobbra, lettél volna katona. Dunáról fúj a szél. Harangoznak délre a toronyba, gyere babám, ülj a csónakomba. Víz előttem, víz utánam, csónakázunk, összebújjunk szorosan, hogy meg ne fázzunk. Kinta, pinta, palinta, de ne félj tőle, majd vigyázok én az evezőre. Dobbanását hallottam a szívednek, letészem az evezőnek, megölellek. Parti fecske száll a parti ágra, szerelmünk el zsengő szájról szájra. Csónakomat veri ezer hullám, tanulj tőlem csókot adni, barna kislány. Halász, halász, aranyász, ülesed be kotórász, a szegény is vigan él, egész nap csak fizetnél. Kimegyek a Dunára, beülök a ladikba, reménységem, boldogságom, fényes csillag.
szavát. Szeretőmnek eljegyeztem egy kislány. Birre durra lesz, előbb férhez megy a beszelő, házasodik a lapát, elveszi a piszkafát. Birre durra lesz, előbb férhez megy a beszelő, házasodik a lapát, elveszi a piszkafát. És most folytatjuk a legkisebbekkel. Az óvodás korosztályt képviselik a következő kis előadók. Lautner Tünde, aki dalával az anyukákat köszönti, és Pisics Márton, aki szigetközi gyermekdalcsokrot énekel. Dalos pacsirtát hallhatnak, Pisics Karolin, aki több népdaléneklési verseny résztvevőjeként számos helyezést tudhat maga mögött. Egy nyelvtörőnek is beillő cicás dalcsokrot énekel. Cicukám, kezd el itt a jó tejfel, cicukám, kezd el itt a jó tejfel, ami cicánk megfázott, vártam még kéne telotinát után. Ilyen a drágot nem akarja viselni, nem tud bennelni, telotinet után tud ilyen táncolni. A macskának négy a lába, öltödik a farkincája, da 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 da. Azon megyünk Modulába, Modulán a Bocságába, da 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 da. Katát, a Nyúli iskola 4. osztályos tanulóját hallhatják. Ő is számos népdaléneklési versenyen indult és ért el helyezést. Most egy nyírségi dalcsokrot énekel. Esik eső, esik, szép csendesen esik, tavasz akar lenni. De szeretnék a mai néni mellett konyha kukta lenni. De Mari néni azt mondta, hogy nem lehetek én kukta, mert ide figyelj, Kató, nem igen bízható, kecskére kapuszta. Bazsa Mári libája belemelt a Tiszába, kettőt lépett utána, de sáros lett a Bazsa Mári, fehér az
alsó szoknyája. Ez a csárda, de hangos, Bazsa már ide gangos, de mit ér a gangossága, ha bába leesett a fehér alsó szoknyája. Csütörtökön viradóra, megy a kislány a folyóra, kezét lábát mossa, meg is szappanozza a folyóba. Elvitte a vigaszappant, utána küldik a kappant, míg a kappant szállott, a szappan elázott a folyóba. Míg a kappan repült, a szappan emerült a folyóba.